Come on, balance yourself. Go around. Go around. Show him. Na itt csak gyere utána. Így. Egy a nehéz volt baszki. Aha. Na látod? Na Béla, te leszel a következő, gyere! Manőverezni, csak ott, úgy, ugord át szépen. Ez az, aha. Nagyon jó. Kiváló. Kiváló példát mutatsz a Bélának. That's it? Well, then now you have to make Béla do it.